Köszöntöm a Pannon Rádió Televízió nézőit, önök a Szubjektív című műsort látják. Mai adásunk vendége Kern Imre, a Tartományi Nagy Beruházási Alap igazgató helyettese. Köszöntöm, Kern úr. Köszönöm szépen a meghívást, és örülök, hogy elmondhatom ügyes-bolyos dolgainkat a TV nézőinek, hiszen sok közérdekű információt tudunk átadni így a Pannon TV-n keresztül, úgy, ahogy szoktuk, még ezután is remélhetőleg tudni. Hát megpróbáljuk ezt az elkövetkező bő 20 percben valahogy megoldani, dióhéjba, ha más nem becsomagolni. Adódik az első kérdés, miként ítéli meg a Nagy Beruházási Alap elmúlt 5 éves tevékenységét? Ez egy nagyon nehéz kérdés, mert... A kérdés könnyű, csak a válasz valószínűleg. Ja, igen, nehéz a kérdés a válasz szempontjából, hogy így fejezzem ki magamat, mert vannak pozitív dolgok. Tényleg nagyon sok projektumot tudtunk megvalósítani az elmúlt 5 évben, amellyel a közösséget tudtuk építeni. Egyrészt, másrészt pedig segítettünk jobb életkörülményeket biztosítani polgáraink számára. Viszont tény és való, hogy nagyon sok mindent nem tudtunk befejezni, nagyon sok mindent nem tudtunk elkezdeni. Például? Talán a legfájóbb dolog számunkra az, hogy az Európa Kollégiumot még mindig nem sikerült befejezni. Ennek egyetlen egy oka van, az, hogy tavaly előtt nagyon kevés pénz érkezett a szerbiai költségvetésből. Hiába voltak azok a nagyon nagy harcok, emlékezzünk vissza talán akár 2010-es költségvetésre, amikor a VMS-es parlamenti képviselők nem szavazták meg ugye a költségvetést, mert úgy gondoltuk mindnyájan, ők pedig ki is mondták, hogy nem lehet olyan költségvetést megszavazni, amely ellentétes az alkotmánnyal. Az alkotmány pedig kimondja, hogy Vajdaságot mindenkori költségvetésből megillet 7%, és annak a 3/7-e, mondva 3% a mindenkori szerbiai költségvetésnek tulajdonképpen beruházásokra kellene, hogy legyen fordítva Vajdaságban. Mivel ez a feltétel nem volt biztosított abban a költségvetésben, akkor a Vajdasági Magyar Szövetség képviselői nem szavazták meg ezt a költségvetést. Tudjuk azt is, hogy utána milyen következményekkel járt ez a dolog Szabadkán vagy Zentán, de gyakorlatilag minden szinten nehezebbé vált az együttműködés. Azt is el kell mondani, és nagyon sokszor hangoztattuk az elmúlt időszakban, hogy tulajdonképpen 5 év alatt, amivel a nagyberuházási alap és ezáltal a polgárok meglettek Vajdaság szerte rövidítve, ez 62 milliárd dinár. Ezt nem egyszer halljuk a napokban különböző, hát ha így is mondta, fogalmazhatok, lakossági fórumokon, több száz kilométer akár autót is épülhetett volna ezekből a pénzekből. Hát igen, hatalmas probléma ez. Hát csak egy probléma, amivel az előbb említettem, ugye az Európa Kollégiumot, ahol 450 diáknak lesz majd nagyon kényelmes, jó körülmények között, és ami szintén fontos, és számtalanszor elmondtuk, illetve most is szeretném hangsúlyozni, hogy a diákjaink, egyetemistáink tulajdonképpen magyar szellemiségben tudnak majd ottan nevelkedni. 41 ezer diáknak lehetett volna ebből a pénzből kiépíteni diákotthont, vagy pedig 620 ezer négyzetméteres művelődési házat lehetett volna fölépíteni. Ezért mondjuk rá nem épülhetett föl Palicson a művelődési ház, nem épülhetett föl a Noszai művelődési ház, vagy pedig nem tudtuk felújítani a Hajdújárási művelődési házat, és így tovább. Tehát hatalmas összegekről és hatalmas számú objektumról van itten szó, de hagyd mondjam el, hogy több mint 10 000 kilométer vízvezetéket lehetett volna ebből az eszközből kiépíteni. Hallottam egy olyan adatot is, hogy akár a Szabadkaihoz hasonló 10 hasonló színházat. Igen, vagy ha nem többet. Vagy pedig 30-szor be lehetett volna fejezni a Szabadkai Népszínházat, hogyha 20 millió eurós beruházást látnánk elő. Tehát egyrészt fölmerül a kérdés, hogy miért nem fejeződött be a
akár az Európa Kollégium, akár a színház építése. Természetesen csak egy válasz lehet erre, azért, mert a köztársaság nem folyósította azokat az eszközöket, amelyeket tulajdonképpen az alkotmány szavatol. 62 milliárd dinár. Ezt vagy hogyha lefordítjuk euróba, ez 620 millió euró. Tehát ezek borzasztó nagy eszközök és borzasztó nagy pénzek, főleg akkor, hogyha elmondom, kihasználom az alkalmat, hogy elmondjam, hogy gyakorlatilag 42,3 milliárd dinár lett eddig kifizetve a kivitelezőknek, tehát gyakorlatilag 40%-a az előlátott alkotmányba foglalt összegnek lett csak átutalva a kivitelezőknek, és azt is el kell mondanom, hogy ennek egy része most az idén következett be. Ezen kívül még 3,5 milliárd dinár lett átutalva azokból az eszközökből, amelyet a szerb kormány a szerbiai fejlesztési alapon keresztül fordít a beruházásainkra. Magyarán a kivitelezők azok nem haragudhatnak a tartományi nagy beruházási alapra, mert a pénz az csak is ugye Belgrádból jön. Igen, csak hát ez a valóságban nem éppen így néz ki, mert ugye a kivitelezők nem ismerik ezt a problémát, beruházók se ismerik ezt a problémát, illetve a polgárok se ismerik a problémát, tehát ha valamilyen probléma van, akkor a kivitelező mindig minket keres meg, aminek az is a szépség hibája, hogy nem a nagy beruházási alap a beruházó ezekben a projektumokban, hanem az önkormányzat, vagy az önkormányzati intézmények, esetleg egyházak, vagy pedig civil szervezetek is. Jó, amennyiben napra kész a honlapjuk, hiszem, hogy az, a 20 legjelentősebb tartományi beruházás között szerepel a Szabadkai Népszínház is. Van ott természetesen az Apatini kikötő és egyéb más projektum, de azt hiszem, hogy minket leginkább ez a színházas dolog érdekel. Hogy állunk itt? A színház gyakorlatilag jelen pillanatban most az a helyzet a színház beruházásánál, hogy a kivitelező felé sikerült törleszteni az adósságot, ez 19, majdnem 20 millió dinár tett ki, ez az idén ki lett fizetve, át lett utalva a kivitelezőnek, tehát itt most már több adósságunk nincs, illetve nincs is jelen pillanatban bármilyen más számla nagyberuházási alapban, amelyet ki kellene fizetni. Tény és való, hogy ilyen háttérinformációk alapján vannak elvégzett munkálatok a tervezési stádiumra, tervezési folyamatra, de viszont ezekre a számlák még nem érkeztek meg a beruházó részéről, nem lettek, hogy úgy mondjam, átutalva a nagy beruházási alapba. Amikor ezek megérkeznek, akkor majd arról is el tudjuk beszélgetni, hogy azok mikor lesznek kifizetve. A további sorsa gyakorlatilag van még körülbelül 100 millió dinár, amennyit a nagy beruházási alap még a színház tervezésére, illetve az építésére tud fordítani. Amikor a következő számlák esedékes lesznek, illetve amikor a kivitelőző elvégzi a következő részlet munkálatokat, akkor majd megint beszélhetünk arról, hogy azt ki kell fizetni, és milyen dinamikával tudjuk kifizetni. Természetesen, mint ahogy ez valószínűleg világos az elmúlt pár perces beszámolóból, nem rajtunk múlik ez a dolog, hanem a szerb kormányon, hogy mikor tudja majd átutalni az eszközöket, hiszen megkérdezte egy újságíró egy pár hónap ezelőtt, illetve akár egy évvel ezelőtt is, hogy mennyi pénz van a folyószámlán. Én azt mondtam, hogy soha egy vasunk nincs a folyószámlán. Ahogy érkezik, úgy megy. Igen, ahogy mi megkapjuk a számlát, elkészítjük a dokumentációt, akkor a tartományi költségvetésből kérelmezzük az eszközök átutalását, és amikor megérkezik a számlánkra, abban a pillanatban, órákon belül el is jut a kivitelezőkhöz. Azt is el kell mondani, hogy meglehetősen hosszadalmasak ezek a folyamatok. Emlékeznek valószínűleg a nézők, hogy nem olyan régen hatalmas harcot kellett vívni, hogy azok az eszközök, amelyeket az idén átutalt a szerb kormány egy rossz folyószámlára, azt elkezdjük felhasználni. Gyakorlatilag ma odáig jutottunk, hogy ezeknek az eszközöknek körülbelül
60%-a lett átutalva a kivitelezőknek, megint nem azért, mert mi nem szeretnénk ezt gyorsabban megvalósítani, hanem azért, mert nagyon sok dokumentációt el kell készíteni. Általában nagyon nagy probléma az is, hogy a biztosítási feltételek elavulnak a fizetés halasztása miatt, úgyhogy új bankgaranciák kellenek, új váltók kellenek, és így tovább, illetve az is probléma, hogy sokszor a szerződések sem megfelelőek, tehát ezt mind megpróbáljuk helyrehozni, és amikor ezek a dokumentumok, hogy úgy mondjam, helyre rázódnak, akkor történik meg a kifizetés. Jó, hogy megemlítette ezt a téves számlás dolgot, hiszen sok néző azt sem tudja, hogy végződött az egész sztori. Igen, tehát téves számlára utalt át a szerb kormány az eszközöket, meg lett beszélve még február elején, január utolsó napjaiba, február első napjaiba, hogy a szerb kormány a választásokig, illetve márciusig átutal 4 milliárd dinárt, ebből 1,7 milliárd dinárt megkaptunk. Ez az eszköz gyakorlatilag felhasználásra vár, és mint ahogy mondtam, kb. 1 milliárd dinár lett eddig elköltve, többire pedig készülnek az előbb említett papírok, dokumentumok. A 2,3 milliárd dinár, ami még hátra van a 4 milliárdból, információink szerint érkezni fog az elkövetkező időszakba, és ahogy a munkálatok elkészülnek, úgy utaljuk majd a kivitelezők felé. Ez április végén meg kellett történjen? Hát azok az információk a jelen pillanatban, hogy megtörténik a napokban. És akkor mi lesz a sorsod ennek a maradék pénznek? Az 2,3 Igen. milliárd dinár, az ugyanúgy kérdez. Annak is már megvan a helye valószínűleg. Persze megvan a helye, mert gyakorlatilag azok a beruházások, amelyek folyamatban vannak, azokat fogjuk majd kifizetni, illetve még van bizonyos kevés tartozásunk is, habár azt el kell mondani, hogy a tavalyi évben, illetve az idei év elején az 5 milliárd dináros tartozásról gyakorlatilag lementünk pár száz millió dináros tartozásra, úgyhogy ez egy, hogy úgy mondjam, siker, hiszen kitartottunk az az álláspont mellett, hogy nem érdemes addig elkezdeni új beruházásokat, míg a tartozások nem lesznek kifizetve, úgyhogy most jó gyakorlatilag az a helyzet, hogy most már kell kezdeni új beruházásokat, illetve folytatni a meglévőket, hogy legyen mit a kivitelezőknek leszámlázni, illetve nekünk kifizetni. Beszélgetésünk elején szóba került már az Újvidéki Európa Kollégium. Igen. Jól haladnak a dolgok. Igen, hát most jó. Igaz, hogy késnek, de igen. Most jó haladnak. Most jó haladnak a dolgok, gyakorlatilag sikerült az igazgatóbizottság még a tavalyi év végén meghozott egy határozatot, amellyel gyakorlatilag biztosítva van a teljes munkálatokra az eszköz. Utána igaz, hogy elég sokáig tartott, mire a kivitelezővel dűlőre jutottunk, hogy ebben az eszközben, amely jóvá van hagyva, férjen bele, hogy így mondjam. Őnek is sokkal nagyobbak voltak a követelései, de végül is megállapodtuk, hogy komplett munkálatokat ezekkel az eszközökkel be tudja fejezni, illetve a magyar állam a Nemzeti Tanácson keresztül is biztosított egy bizonyos összeget, abból pedig a felszerelést biztosítjuk, illetve az újvidéki kommunális hálózatra való csatlakozást, és bizonyos terveket és ellenőrző munkálatokat fogunk kifizetni, úgyhogy gyakorlatilag a rendelkezésre álló eszközökkel teljesen be tudjuk fejezni az Európa Kollégiumot. Én remélem, hogy nem lesz további fennakadás a kifizetések felé, a kivitelezők felé nem lesz további pénzügyi probléma, ezért optimistán, tehát azt lehet mondani, hogy a következő tanévre, egyetemi évre remélhetőleg elkészül a kollégium, habár ez nagyon hálátlan feladat, hiszen nincsen, hogy úgy mondjam, félretéve az az eszköz mennyiség, amely szükséges egy ilyen projektumnak a lebonyolításához, de jelen pillanatban folynak az épületben a malterozási munkálatok. Belső munkálatok is, a tetőre gyakorlatilag ott van minden az építőhelyen, bizonyos építészeti munkálatok után a hónap végén elkezdődik a tetőnek a fölrakása, úgyhogy a
tetőfelrakása mellett a nyílászárók beépítése, úgyhogy utána pedig folytatódnak majd úgy a külső, mint a belső munkálatok. Ebben a hátralévő körülbelül fél évben munkálatokat be lehet fejezni. Jó, foglalkozunk egy kicsit továbbra is szűkebb pátriánkkal, és foglalkozunk azokkal a projektumokkal, amelyek inkább a vajdasági magyar közösség érdekét szolgálják. Több ilyen projektum van. Mit sikerült befejezni, mondjuk csak, hogy az legalmúlt évre menjünk vissza, és mi az, ami most zajlik, esetleg terben van? Hát számos projektumot befejeztünk tavaly is, habár, mint ahogy említettem, nagyon kevés eszköz állt rendelkezésünkre, de hagyj említsem meg, hogy ami nagyon fontos volt a nagyberuházási alap részéről, az ipari park, a Bács-Fekete-hegyi ipari parkhoz a bekötő út építése, vagy pedig az evangélikus templom felújítása Bács-Fekete-hegyen, de számos más projektumról is be tudunk számolni. Az, ami számomra nagyon fontos, hogy sikerül befejezni, illetve sikerült, most már múlt időben is mondhatom, sikerült befejezni a szabadkai diákotthont, hiszen ott most már a, hogy úgy mondjam, takarítási munkálatok folynak, és hát jövő héten gyakorlatilag teljesen kész lesz ez a beruházás, ami azt jelenti, hogy semmi akadály annak, hogy őszre további 120 diákot tudjunk fogadni Szabadkán, akik majd a szórványból ide jönnek középiskolai tanulmányok folytatására. Én azt hiszem, hogy ez egy nagyon fontos projektum, és ugyanúgy, ahogy az Európa Kollégium is, ez a diákotthon is, és számos más projektum gyakorlatilag a megmaradásunkat és az itt maradásunkat biztosítja. Fontos az is, hogy az utolsó igazgató bizottsági döntés alkalmával, és hagyj dicsekedjek egy kicsikét, hogy Szabadkára összesen csak 69 millió dinár lett jóváhagyva, viszont az összes projektumot a VMS kezdeményezte. Két nagyon fontos projektumunk van. Az egyik projektumunk az a Sárgaház, a tanítóképző egyetem épületének a további építése, illetve felújítása, rendbehozása. Igen, tehát folytatódnak majd a munkálatok. Sajnos ez a 20 millió dinár ez nem elég, de viszont minden egyes dinár, minden egyes munkálat közelebb hozza a tanítóképzőt ahhoz, hogy megfelelő körülmények között tanuljanak az egyetemisták. A másik fontos projektum pedig a noszai művelődési házra 40 millió dinár lett jóváhagyva. Ott is elkezdődtek a munkálatok, de megrekedtek az alapoknál. Most majd egy közbeszerzési folyamat után elindulhatnak az építkezések. Fontos az is, hogy biztosítva lett a hiányzó eszköz a török-kanizsai Tiszagyöngye művelődési ház építésére, úgyhogy itt a napokban remélhetőleg elkezdődnek a kivitelezési munkálatok. Fontos az is, hogy hosszú húzavona után ismét megvan a határozat a tordai tornaterem, illetve iskolabővítés megvalósításához. Másfél évig nem volt rá határozat, de most sikerült ezt a határozatot újra biztosítani, de az is fontos, hogy például a Zomborba a kaszinó felújítását tudjuk tovább vinni, de vannak nagyon fontos projektumaink is, például Becsén. A Becsei gyógyfürdőhöz az infrastruktúrával járul hozzá. Itt, ha jól tudom, egy héttel ezelőtt sikerült dűlőre jutni az egész projektummal kapcsolatban. Igen, vannak még azért apró problémák, de egyelőre azon vagyunk, hogy ezeket a problémákat elhárítsuk. Gyakorlatilag ezek a beruházások nem úgy történnek, hogy puff, egy varázspálcával ezt el lehet indítani, meg lehet valósítani. Hosszadalmas megbeszélések ezek. Néha még szombat, vasárnap is azzal töltjük az időnket, pásztor elnök úrral együtt, hogy ezeket a dolgokat megvalósítsuk. Én azt hiszem, hogy fontos, hogy ezt a feltételt teljesítettük, 165 millió dinár van előlátva az infrastruktúra építésére.
Kell még ezen kívül 165 millió dinár, de az majd egy később időszakban lesz meghozva. Lóbecsei projektumról beszélek. Azért, mert gyakorlatilag ez a projektum nem valósulhat meg, tehát az infrastruktúra építése az addig nem kezdődhet meg, illetve nem valósulhat meg, míg nem készül el a gyógyfürdő. De viszont mi biztosítottuk, és a jó szándékunkat kifejeztük a magyar fél felé, hogy az, amit vállaltunk, kötelezettséget, azt biztosítottuk, illetve biztosítani tudjuk. Ugyanígy határozat született a kifúrt termálkút kifizetésére, hogy ez is majd a napokban megtörténik. Ugyanúgy biztosítottunk bizonyos eszközöket a becsei ivóvíz problémák megoldására. Ez is majd a napokban folytatódik tovább, és az is jó, hogy a önkormányzattal, illetve más határozatok alapján tulajdonképpen 40 millió dináron fölül biztosítottunk eszközöket közösen az óbecsei önkormányzattal a vízügyi problémák megoldására. De hogy visszakanyarodjak egy kicsikét például Topolyához. Próbáljuk, rövidre fogni, egy percünk van, jelzem. Jó, hát akkor még csak egyetlen egy mondat. Topolyán pedig a diákotthon építésének befejezésére is biztosítottunk eszközöket. Tehát én azt mondanám zárszóként, hogy órák hosszat lehetne sorolni a projektumainkat, hiszen több száz projektumot valósítottunk meg az elmúlt időszakban, és hát több száz projektum vár még megvalósításra, és hogyha minden úgy alakul, ahogy szeretnénk, hogyha bizalmat kap a mostani opció, illetve a VMS-es vezetőség, megfelelő helyet kapunk a szerb, illetve vajdasági parlamentbe, valamint az önkormányzatokba, akkor sikerre tudjuk vinni, illetve még nagyobb sikerre tudjuk vinni ezt a történetet. És még hol lenne történet vége, ha 62 milliárddal rendelkeznénk, ugye így visszamenőleg minden évre. Köszönöm szépen, hogy vendégünk volt, kedves nézőink, Önök a Panorádió Televízió Szubjektív című műsorát látták. Vendégünk Kern Imre volt, a tartományi nagyberuházás alapigazgató helyettese. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra. Thank you.